Dév lesz a Arakaftumen. Isten hozott mindenkit a Ketanip Egyesületben. Egyesületünket 1999-ben alapították fiatal roma egyetemisták azzal a céllal, hogy az egyetemen megszerzett tudásukat a mindennapi életben tudják a cigányság javára fordítani. Az elmúlt 15 évben számos pályázatot és programot valósítottunk meg sikeresen, melyek tapasztalatait a munkánk során is hasznosítani tudjuk. Nap mint nap azon dolgozunk, hogy minél pontosabb és gyorsabb segítséget nyújtsunk szociális adminisztráció terén a hozzánk forduló ügyfeleknek. Szervezetünk tevékenysége igen sokrétű. Többek között segítséget nyújtunk felnőtt személyek számára az érettségire való felkészülésben. Itt jelenleg matematika szaktanár segítségével a tanulók matematika feladatot oldanak meg. Értelmezni kell a feladatot, leszűrtük belőle, hogy variációról van szó, azt is, hogy ismétlésesről van szó, a képeket azt tudjuk. Itt pedig Radnóti Miklós életművét tanulmányozzák. Ezért kell tudni használni a függőket. Szervezetünknél kompetenciafejlesztő tréning is zajlik 14 és 25 év közötti fiataloknak, akik többek közt önéletrajz és motivációs levél írásához kapnak segítséget, valamint bővíthetik ismereteiket a munkajog világában. Ez pedig körülbelül ilyen 20-25% megy el, hogy honnan kap egy ételég alapján. De ott csak egy ügyeletes a munkai számláton ilyeneket. Emellett 2 hetente Babamama klubot tartunk védőnő közreműködésével, valamint ügyvédnő segítségével ingyenes jogi szaktanácsadást. Családi napközit is működtetünk irodánkban. Itt a gyerekek éppen a télapó érkezését várják. Milyen éneket tudsz a télapóra? Télapó. Ilyen egy átlagos munkanap nálunk, a Ketanip Egyesületben.